úgy alakítani, hogy az elfogadható és mások számára jó legyen, és nagyon sokszor éppen a belsőt hanyagoljuk el. Holott az, ami kívül van, azt mutatja meg, hogy mi van belül. És akkor, amikor szebbnek, jobbnak akarjuk mutatni magunkat, nem csak egymás, nem csak magunk, hanem Isten előtt is, akkor valójában menekülünk az igazságtól, a valóságtól, és végső soron Istentől. Mert nem akarunk szembenézni azzal a valósággal, ami bennünk van. Mert az nem csak szép, mert az nem csak jó, az nem csak tökéletes, hanem ott van benne sok-sok gyengeség, gyarlóság, sötétség. Jézus azért jött, hogy mindezt gyógyítsa, hogy ezekre a helyekre elhozza Istennek az életét, Istennek a fényét. És mi nagyon sokszor, ahelyett, hogy befogadnánk ezt az életet, ezt a fényt, inkább azt mondjuk, nincsen rá szükségünk, mert mi majd a magunk erejéből jók leszünk. Egészen hátat fordítunk így Istennek. Úgy teszünk, mintha vele akarnánk találkozni, holott csak a saját jóságunkat keressük. Jézus meg akar ebből gyógyítani. Meg akar gyógyítani, mert ebből a fajta képmutatásból soha nem fakad élet. És ő azért